Sziasztok, DB Tomi vagyok, és ebben a Skincheck videóban az IG, azaz Invictus Gaming Kaiset szeretném nektek bemutatni, ami hát közelről, egészen közelről így néz ki. Ugye a madaras irányelv és a szőkeség az, ami összeköti ezeket a skineket, meg természetesen az, hogy az Invictus Gamingnek a világbajnoki győzelméért jöttek létre. Úgyhogy a hazateleportálás, ugye egy kupa, meg a logó, meg az aláírás. És igen, szerintem a másik videómban is elmondtam, hogy ebben nagyon jó rájött, hogyha van egy téma, egy adott témakör, vagy éppen ugye világbajnokság, vagy bármi, teszem az pool party projekt, akármicsoda, akkor ki fullozza neki, tehát maximálisan belerakja a skinekbe azt, amit bele kell. Szerintem zseniálisan néz ki ez is, és nagyon összetartja. Ez a kékes, neonos dolog, mondjuk Fiora kardjánál is például jelen van, meg ez a fekete szárny, ami, meg hát ilyen non-figuratív dolgok vannak, most a V-képességgel kezdtem, ami szintén, hogyha bele gondoltok, egy kicsit elengeditek a fantáziátokat, akkor ez is madártollas, meg az a kis nyaláb is, ami repül, olyan, mint hogyha egy madár lenne. Úgyhogy valamiért ennek pontos okát nem tudom, de ezek az Invictus skinek egy ilyen kicsit ilyen hollós történetet kaptak. Lehet, hogy az Invictusnak a jelentésében van valami, nem tudom. Szóval Q képesség. Ez is olyan, mint hogy tollakat haigálna. Úgyhogy nagyon zseni a cucc. A jelzőket, hát mondjuk az írást a pont nem fogom tudni nagyon megmutatni, de ez is ugye ez a non-figuratív tollakra emlékeztető dolog. Úgyhogy elképesség. És kicsit szétterjesztő szárnyait Kai'Sa. Nos, arra vagyok kíváncsi, egyébként az ilyen feature-öket nem szoktam megmutatni. Ugye, hogy van egy ilyen easter egg, vagy nem is tudom, mennyire megmondom. Ctrl 5-össel felcsapja a sisakját. Hát ebben ennek a skinnek az esetében ez így néz ki. Hát kicsit maszk, meg egy kis glória. Jó, ez annyira nem, nekem annyira nem tetszik, de ez lényegtelen. És akkor nézzük meg az ultit is, hogy amikor odaugrok, akkor kapok egy ilyen pajzsot, és hát a szárnya megint máshogy néz ki. Kicsikét ilyen csapzottabb, de ugye a pajzs is ilyen, ez a szürké és sötét. És egyébként, hogyha közelről megnézem, akkor látszik, hogy ott a jelzőknél ott van az I betű, természetesen. Úgyhogy ez is egy nagyon-nagyon látványos és kreatív skin, és nagyon ki van maxolva ez is. Kreativitásból. Úgyhogy ez lenne az Invictus Gaming Kai'Sa. És akkor most megnézzük szépen meghalni. Tekintve, hogy a torony range-en belül tudok maradni. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, köszönöm szépen, hogy velem vagytok, köszönöm szépen, hogy támogattok, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!